Sziasztok, Kani vagyok, és itt állunk most a budafoki társasházi erkélyünkön, ahol egy kicsit nem mutatom nektek, fogok készkedni, mint a férjemmel az 5 négyzetméteres erkélyünkön. Most még nem vagyunk teljesen kész, mert folyamatban van a tavaszi megnyítása az erkélynek. Vannak virágaink, amik azért vannak, hogy szépek legyenek, és amikor benn vagyunk a lakásban, akár akkor is nagyon izzókép leszek a kilátás. Vannak fűszernövényeink, meg zöldségeink, itt van például az izeter, és ott van például az édesi tikkoknak, amivel nagyon sikeresek voltunk tavaly. Ezeket általában menet közben találjuk ki, hogyha van valami zöldség, ami esetleg kicsirázik, mert nem eszik meg időben, akkor el szoktuk ültetni, és valamelyikkel sikeresek vagyunk, valamelyikkel annyira. És tavaly az édesbúrtanya, az kb. Ugyanígy kilajtett, mint ez a kezdő kezemben, és ezeket elültettük egy hasonlóan nagy cserébe, és hát 4-5 ilyen kis édesbúrjának fájta, amit nagyon szeretünk, úgyhogy nagyon örültünk neki. Úgyhogy idén már direkt ültettünk, meg direkt lettünk csirázni édeskumpikat. Vannak persze kaktuszaink is, azok nem annyira virágoznak, de már nagyon öregek is szeretjük őket. Vannak fűszernövényeink is, ott kellett a menták, itt van rozmarin és levándulan is, és szoktunk bazsalikomat is palátázni, amiben tavaly nagyon sok volt, úgyhogy majdnem persze is csináltunk belőle. Ezen kívül szoktunk komposztálni, és 2 komposztálónk van. Van egy ilyen sima lavor, egy lavor, meg van egy kompotunk, ami ilyen 3 szintes városi komposztáló. Itt különböző rekészekbe lehet betenni a zöldséghulladékot. A legtöbb növényünk, ami régóta megvan, például ezek bosgások, vagy haftuszok, ezek nem igényelnek sommicsolást, nagyjából heti 2 kepülégyet, viszont a zöldségek azok általában többet igényelnek. Most idén nincs paradicsomunk, de tavaly volt paradicsom, és azokat a nagy melegekben még nem akartak ellocsolni. Úgyhogy az azért mikor igényes, de az a helyzet, hogy a férjem eléggé szereti azt ilyen reggeli felkelési rituálénak, hogy reggel megiszik a kávét az erkélyen, sok közben meglocsolgatja azokat a növényeket, amiket nagyon ér a napfény. Mert ugye az sem mindegy, hogy kint vannak mondjuk itt a korláton, és egész nap kapják a fényt, vagy mondjuk lent vannak a korlát övébe, itt is látszik, hogy ott most árnyékban vannak, és sokkal kevesetet kapnak, és így lehet egy kicsit szabályozni, hogy melyik mennyi fényt kap és mennyire szárad ki. Ami az eszközöket illeti, bevallom őszintén, hogy mi elég sok műanyagcsiretet lomtalanításokon gyűjtöttünk, meg másoktól örökeltünk, mondtak, hogy nagyon sok volt, vagy költözött és már nem kellett neki, de persze vásároltunk is. De összességében szerintem évente egy olyan 20 000 forint az, hogy mondjuk veszünk ilyen szép virágokat, ennek a része ugye egyári, ezek új muskátlik, de vannak régi muskátliaink, most őket mi nem mögöttük el. Szóval jó sok virágot szoktunk venni minden évben, hogy szép legyen, egy kis változatosság legyen az erkélyen, plusz rengeteg virágföldet. Ide azért mi már szerintem ilyen több 200 liter virágföldet szerintem szoktunk venni, mert a lakásunkban is nagyon sok növény van, plusz van egy gerillakertünk itt az erkély előtt, és akkor oda is veszünk egy kicsit, de a lépcsőházba is szoktunk küldetni. Úgyhogy ennyiből kijön, de szerintem meg nagyon megírni, nagyon szeretjük az eredményt, és teljesen más így félni az erkélyre, vagy tele van zölddel, meg nézik, hogy az öppel virágzik, és aztán megnőnek egy kisebbek, hogy ez nagyon sok kis kedvességet ad nekünk az otthonunkhoz. A kezdőknek azt ajánlom, hogy először próbálkozzanak először csak kevesebb növényel próbálkoznak, és nézzék meg, hogy melyik azok, amik az erkélyen jól érzik magukat. Ami nekünk nagyon bevált, az ezek a mézvirágok. Ők nagyon jól bírják a balkon körülményeket. Nálunk minden évben rengeteg szaporodik el, úgyhogy ezeknek azért is ütetjük ide, mert mindig maradnak kis újorcok, nagyon sok magot tudunk elrakni. A bödöske meg az egyári növények is jól bírják, a muskátlik is. És akkor emellett pedig szerintem a zöldségeknél szabadon lehet kísérletezni. Nálunk volt már krumpli is, mondjuk annak jó sok föld kell, a paradicsom, paprika, gorka, ilyesmi. Sokkal több
a rovar és a bogár az erkélyen, mióta ilyen sok mindent küldöttünk, de még nem volt velük semmilyen probléma. Néha betévedett egy méhecske a lapásba, de őket kiterelgetjük. Szokott lenni Katica bogár is, és Szender, amelyik úgy néz ki, mint egy poliki. Ez nagyon jól nézne, amikor a virágokon vekednek. És ami még izgalmas volt, hogy az egyik komposztálónkba beszoktak költözni a cserebolgaratnak a lárvái, és ezt azért szeretjük, mert ők nagyon jól összedarabolják a nagyobb részeket a komposztálóba.